Köszöntöm nézőinket! Az anyagi helyzet milyen hatással van az egészségre? A legtöbb betegség oka valóban lelki eredetű? Milyen következménye lehet a helytelen táplálkozásnak és a mozgásszegény életmódnak? Sok más mellett ezekre a kérdésekre is választ kaphattak az érdeklődők a Nagykanizsai Református Egyházközség elmúlt egy évben szervezett programjain. A rendezvények egy sikeres pályázat jóvoltából valósultak meg. Amíg az ember egészséges, addig nem keresi, nem figyel oda annyira magára, és jó volt látni, hogy azért mindenki vágyik arra, hogy egészséges legyen. Rendben legyen a lelke, rendben legyen a teste, rendben legyen szellemileg, és azt gondolom, hogy ebben nagyon sokat segítettünk. Hella Ferenc sorolja az Európai Unió által közel 10 millió forinttal támogatott projekt során szerzett tapasztalatait. Az augusztus végén záruló egyéves program a test, lélek és szellem egységét, egészségét helyezte középpontjába. Ha bemegyünk mondjuk a kórházba, akkor ott főleg a testi problémákat próbálják kezelni. Ha most mondjam azt, hogy eljövünk a templomba, akkor itt ugye a lelkekkel kezdünk el foglalkozni, és aztán mondjuk elmegyünk a színházba, ott a szellemünkkel, az értelmünkkel próbálnak foglalkozni, vagy bármilyen előadásra megyünk el, kulturális programra megyünk el, és én arra gondoltam, hogy ez nagyon jó lenne, hogyha ez a gyülekezet keretében valahol egy csoportba szedve tudnánk megvalósítani azt, hogy egybe kezeljük az embert. Tehát ne külön az ember, mint test, nem külön, mint lélek, és hát mint szellemi lény, hanem próbáljuk meg ezt együtt csinálni. Az elmúlt egy évben a Nagykanizsai Református Egyházközség számos programot valósított meg a támogatás jóvoltából. Az egészségre nevelő és szemléletformáló rendezvényekkel igyekeztek minden korosztályt megszólítani. Stresszkezelő, egészséges táplálkozással foglalkozó, a testmozgás fontosságát hangsúlyozó foglalkozásokra, kerékpártúrára, elsősegélytanfolyamra, professzor dr. Pap Lajos és Steinbach József püspök előadására várták sok más mellett az érdeklődőket. A rendezvények sorát életmódtábor is színesítette, a tartalmas nyári program a családok megerősítését is szolgálta. Én nagyon-nagyon hálás vagyok az Úristennek, hogy ezt a programot meg tudtuk valósítani, ezt a projektet végig tudtuk vinni, mert azt gondolom, hogy a mai világban ilyenekre van szükség. Tehát lassan a templomunk végéhez érünk, mi is a templom felújításának a végéhez érünk, és azt látom, hogy ilyenekre van szükség, hogy az embereknek olyan lehetőségeket biztosítsunk, ahol nem csak egyenként az egyének, hanem a családok eljönnek, a családok együtt vannak, a gyerekekre történetesen, ha kell, akkor tudunk vigyázni, vagy kézműves foglalkozást szervezünk számukra, de a szülőkkel, nagyszülőkkel, a családdal foglalkozni kell, mert az ember a mindennapi élete során ugye hazamegy, és ott mit tapasztal? Hogyha ott van egy összefogás, van egy egymásra figyelés, van egy egymás meghallgatása, a másik véleménynek a fontossága, és ez egy olyan biztos hátteret jelent a munkahelyen, amikor esetleg nem úgy mennek a dolgok, vagy éppen a munkahelyi sikereimhez hozzájárul ahhoz, hogy milyen család áll mögöttem. És azt gondolom, hogy a mai világban nagyon-nagyon szükség van. Régen a nagyszülők, ugye a nagymama, akihez oda lehetett menni, és azért ő egy olyan élettapasztalattal rendelkezett, amit azt gondolom, hogy olyan szépen tudta vezetni, vagy kicsit úgy lelkileg koordinálni a családot, és mondjuk azt, hogy volt honnan meríteni lelki erőt is. Ez ma már hiányzik. És én itt látom a legnagyobb gondot, a legnagyobb problémát mindenféle kérdésre, arra, hogy negatív gondolkodás van, arra, hogy pessimisták az emberek,
mert nincs hova elmenniük. És mi ezt az űrt szeretnénk kitölteni, a református gyülekezet, ahová felekezeti hovatartozástól függetlenül lehet jönni, és nincs az, hogy a keresztlevelet elkérjük a templomajtóban, hiszen nem ez a lényeg, hogy most ki melyik egyházhoz, ki melyik felekezethez tartozik, hanem az, hogy felmutassunk, talán átadjunk olyan megoldásokat, ami nem is mi vagyunk az okosok ebben, hanem az Úristen. Tehát az, hogy mi eszközök vagyunk, és az Úristen ebben tud használni bennünket. És hát előttünk ugye reménység szerint van egy olyan pályázati időszak, ami a 2014 és 20 közötti időszak. Én nagyon bízom abban, hogy azok az illetékesek, akik ezeket a pályázatokat látják és előkészítik, azok az elkövetkezendő időszakra is jelentetnek meg, készítenek elő ilyen pályázatokat, mert fontos. Tehát én tudom azt, hogy nagyon fontos, hogy a KKV-k, a középvállalkozások, a nagyvállalkozások is, a cégek működjenek. De a cégeknek nem lesznek embereik, hogyha egyrészt a cégek nem kapnak, a cégekben dolgozó emberek nem kapnak olyan képzéseket, olyan, hogy egy picit a lelki embert is lássák. Ne csak a testi embert, mondjam azt, hogy ne csak egy rabszolgát lássanak az emberben, hanem lássák, hogy Isten teremtménye. Tehát méltósággal tudjanak rátekinteni, és az egymás megbecsülése. És ezek már pedig másút nem lehet megtanulni, mert azt gondolom, hogy ezeken a helyeken, gyülekezetben, az istentiszteleteken, az alkalmakon, vagy éppen olyan programokon, amelyeket mi szervezünk, mert ettől volt több a mi programunk. Én azt gondolom, mint bármilyen más támapos projekt, vagy más pályázati projekt, mert a lelkiség, amit mi tudtunk ehhez adni, ez az, ami a többletünk, és ezt szeretnénk továbbra is, hogyha igénybe tudnák venni az emberek. Bízunk benne, hogy lesznek pályázatok, és tudunk újra és újra és újra pályázni, és tudunk működni úgy, hogy az embereknek oda tesszük azokat a drága gyöngyöket, amelyeket fölvehetnek, és az övék lehet az, amit Isten elkészített. A Magyar Speciális Művészeti Műhelyi Egyesület pár hete rendezte meg a fogyatékkal élő emberek 11. nemzetközi és immár 27. országos speciális művészeti fesztiválját, ezúttal Veszprémben. A rendezvényre közel 50 szociális intézményből, egyesülettől és alapítványtól érkeztek résztvevők, a Magyar Szerdahelyi Fogyatékosok Rehabilitációs Intézete és Otthona 4 művészeti csoporttal, 28 ellátottal és 6 kísérővel érkezett a programsorozatra. Magyar Speciális Művészeti Műhelyi Egyesület évente megrendezi az országos kulturális fesztiválját értelmi fogyatékos személyek szereplésével, művészeti csoportjainak a fellépésével. Minden évben más-más város fogadja be ezt a rendezvényt. Az idén Veszprémben voltunk július 4-től 7-ig. Itt innen Magyar Szerdahelyről, az intézményből 4 művészeti csoporttal voltunk jelen a rendezvényen. Színjátszókörünk ott volt, a néptánc csoportunk, a hastánc csoportunk és a társastánc csoportunk. Azért tartom fontosnak erről a hírről értesíteni az embereket, mert azt gondolom, hogy a szakértő zsűrinek az egyértelmű dicsérete, elismerése a kollégáimnak, akik felkészítik az ellátottjainkat erre a rendezvényre, megérdemlik azt, hogy hírben szerepeljenek, mert nagyszerű kritikákat kaptunk. Gerócs Erika hosszú ideje visszatérő vendége a Speciális Művészeti Fesztiválnak. A 3 napos veszprémi rendezvényen több csoportban is bemutatta színpadi tehetségét. Tizenhárom éve vagyok itten, nagyon szeretem csinálni a programokat, ilyen hastáncba,
néptáncba, színjátszó körbeben vagyok, és nagyon szeretem csinálni. Néptáncokban milyen táncokat szoktak gyakorolni? Néptáncokban palotás, akkor üveges tánc, botos tánc, meg ilyeneket. Melyiket szereti a legjobban? Hát igazság szerint mindegyiket szeretem, de most, amit utoljára csináltunk, az nagyon szuper volt a palotás. És azért ugye a néptánctól a hastánc eléggé távol van, más műfaj, abban mi a jó? Hát hastáncban az a jó, hogy abba is tanulunk olyanokat, amiket még soha nem csináltunk hastáncba. Nagyon jó élmények szoktak születni, szoktunk ismerkedni más-más csoportokkal, fellépőkkel, sztárokkal. Vannak szabad programok, el szoktunk menni, vagy állatkertbe, vagy strandolni, meg olyanokkal fölveszik a kapcsolatot Facebookon, meg ilyenekkel. Ugye a magyarok mellett azért külföldiek is szokták képviseltetni magukat alkalmanként ezeken a fesztiválokon. Milyen kapcsolatok alakulnak ki? Nagyon jó kapcsolatok alakulnak ki. Szoktunk velük így beszélni, de igaz, hogy nem tudnak magyarul, de van, aki tolmácsol, és akkor visszamondja neki. És így szoktunk velük beszélgetni, tolmácson keresztül. Az első napon odaértünk, lecucoltunk minden, aztán mentünk egyből be a színházba, mert ott kezdődött a színházi megnyitó, meg minden, és utána megléptünk föl. Mind a 3 nap fölépésünk volt. Volt, ami szabad programunk volt, délután elmentünk cirkuszba, állatkertbe, azt ott is nagyon jó élményünk volt. A fesztiválon a közönség a Vadrózsatánc csoport modern koreográfiái, Fatima és lányai hastáncos produkciója, valamint a Pityóka néptánc csoport palotása mellett a Kaméleon színjátszó csoport előadását is megtekinthette. Geró Cserika és társai Nóti Károly egy bohózatát állították színpadra, ahol Erikáé volt az egyik főszerep. Mit csinál maga? Sétálgatok. Majd nem maradottatja az orvos. Én nem láttam semmiféle orvost. Mi van ebben a házban? Még egy A férje. Ez a férje? Egy ilyen fesztiválra a felkészülés milyen munkálatok, mennyi munka előzi meg? Nagyon sok, ugyanis hónapokkal korábban egyeztetjük, hogy milyen programmal készülnek, milyen tánccal, milyen színdarabbal készülnek fel majd a fesztiválra, és akkor hónapokkal korábban elkezdődik a próbák időszaka. Azon kívül, hogy itt az intézményben élők részt vesznek a szociális foglalkoztatásban, a fejlesztő órákra járnak, azon kívül a szabadidejük terhére, illetve a szabadidőben felkészülnek ők a fesztiválra. Tehát hetente próbálnak legalább egyszer, de leginkább 2-szer. Mondjuk el azt is azért, hogy a fesztiválon túl, vagy azon kívül is azért komoly műhely munka folyik itt az intézményen belül évközben. Így van, mert hogy a szociális foglalkoztatásra gondolok elsősorban, ahol olyan piacképes termékeket állítanak elő a kolléganők az ellátottak segítségével, ami fantasztikusan szép, és nagyszerű dolgokat készítenek a műhelyekben. Ezen kívül viszont még nagyon tartalmas életet élnek ők, mert rengeteg programmal gazdagítjuk itt a mindennapokat, akár házi rendezvények, sport, kulturális, művészeti rendezvényeket csinálunk.
Ezen kívül még házi ünnepségeket, programokat is igyekszünk minél gyakrabban rendezni. Milyen lelkesedéssel vagy kedvel vesznek részt a lakók ezekben a programokban? Hát a legtöbben szívesen persze, nagyon szívesen, bár vannak, akik elzárkóznak, de a legtöbben örömmel vesznek részt ezeken a programokon, és szívesen szerepelnek, sőt, kérik is, hogy szerepelhessenek, mert ugye előzetesen egyeztetjük ezt, mert a képességeikhez igazítjuk mindig a fellépést. Most már ugyan vége van a fesztiválnak, de készülnek most is újabb előadásokra? Hogy telnek a napok? Igen, most is készülünk, megyünk Fonyodligetre, ott meg a néptánc csoport megy egy tánctáborba. És mi lesz a program, tudják már? Azt még nem tudjuk, hogy mi lesz a program, de biztos, hogy nagyon jól fogjuk érezni ott is magunkat. Augusztus első hetében rendezték meg a Jézus Szíve plébánia 17. imatáborát. A programok 3 helyszínen zajlottak egy időpontban. Az együttlét öröméről, a lelki töltekezésről és gyarapodásról szóltak ezek a napok. A táborban évről évre többen vannak, sok a visszatérő vendég. A gyerekek minden alkalommal jó szájízzel térnek haza, és jó hírét viszik a programoknak. A táborvezetőknek ez a legnagyobb öröm, mondta el dr. Háda László, zalakarosi plébános. A keresztény szellemű tábor témája évente változó, az idei évi elmondata a találkozás öröme volt. E gondolat köré csoportosultak a lelki programok, a kiválasztott evangéliumok és a Bibliából idézett történetek. A tábor célja a közös pihenésen túl az, hogy a fiatalok közösségben éljék meg a krisztusi szeretetet. A jelen hétnek a közösség megélése bizonyos értelemben a mondani valója, és ténylegesen ez az alakorosi közös nap is arra szolgál, hogy ez a 3 imatábor valahol, valamikor találkozzon, és így együtt tudjuk dicsőíteni az Isten szeretetéért. A napi programok közt reggeli torna és napi elmélkedés is van. Először van az ilyen reggeli énekes ébresztő, aztán kimegyünk ilyen reggeli tornára, utána meg megreggelizünk, aztán bemegyünk a templomba, elolvassuk az evangéliumot, van a ilyen csoportos megbeszélgetés, megbeszéljük az evangéliumot, akkor megbeszéljük, hogy ki könyörög, meg ki fog minisztrálni, egy-egy ember. A gyermekek 3 helyszínen táboroztak, a legkisebbek Galambokon, az általános iskola felső tagozatosai Homokkomáromban, a középiskolások és az egyetemisták pedig Garaboncon töltöttek el egy hetet. A gyermekek és a fiatalok azonos evangéliumi részleteket dolgoztak fel az imatáborban, saját lelki érettségüknek megfelelően. Én csoportvezető vagyok ebbe a táborba, vagy más néven animatőrnek hívjuk mi. És van egy kis csoportom, 9 főből áll, és akkor az egész héten mi együtt imádkozunk, együtt játszunk, együtt dolgozunk, és vannak közös programok, amikor több nagy csoportban vagyunk együtt, amikor 3 kis csoport verődik össze egy csoportba, hogy azért minél többen megismerjük egymást. A tanítások elemzése különféle módszerekkel történt, mert a kicsikkel teljesen másképp kell megközelíteni egy-egy szentírás szövegét, mint a nagyobbakkal. Velük már komolyabban, mélyebben el lehet merülni egy adott témában. A mi táborunk a kisebb korosztállyal foglalkozik, így úgy érzem, ők még fogékonyabbak erre. Tehát ők még nyitottak az imára, nyitottak ezekre az új dolgokra, a játékra, sokkal könnyebb velük, úgy érzem, mint ha egy kifejlett személyiségekkel dolgoznánk, mert őket így lehet terelgetni a jó irányba. A szentírással kapcsolatos elmélkedésre nevelés mellett az imádság különböző formáit is megismerhették a résztvevők. Tapasztalatot szerezhettek továbbá arról is, mit jelent közösségben élni más, hasonlóan gondolkodó gyermekekkel és fiatalokkal. A jelen tábor alapvetően egy francia kezdeményezés, és arra szolgál, hogy imádkozni megtanuljanak a diákok és a gyerekek. Korosztálynak megfelelően alakult ki itt Magyarországon ennek, és itt a Nagykanizsa környékén, illetve egy bizonyos értelemben a Kaposvári egyházmegye területén ennek a kifejtése. Az evangéliumok mind a 3
táborban ugyanazok, párhuzamosan elmélkedünk természetesen a gyermekek értelmi szintjének megfelelően, és felfogó képességének. Ebben mindig vannak lelkiatyák, akik segítik a tábor vezetését, illetve a lelki hátteret biztosítják a gyermekeknek, különösen a szentgyónás terén, szentségek kiszolgáltatása terén, szentmisék bemutatása terén, és ezzel kívánjuk a gyermekeinknek elmélyíteni, hogy a keresztény hitükben találjanak örömet és boldogságot, és jobban megismerjék Isten szeretetét, amellyel el vagyunk halmozva mindannyian. A táborban az imádkozás mellett nagyon sok játékos program volt, foci, strandolás, túra, kézműves foglalkozások, különféle akadályversenyek és esti meseolvasás színesítette a tábori mindennapokat. 10 éves vagyok, és nekem eddig nagyon tetszik ez a tábor, főleg a keddi nap, amikor csak szabad program volt kb. És egész nap tudtunk focizni, meg pingpongozni. Én Kaposvárra jöttem, és ez az első alkalom, hogy részt veszek egy ilyen imatáborban. Nekem nagyon tetszik, sokféle program van, fizikailag és szellemileg is leterhelnek minket, ugyanis különböző elmélkedések, közös imádkozások is vannak a programban, emellett játék, foci, számháború, mindenféle különböző szabadtéri programot is szerveztek nekünk. A táborvezetők tapasztalatai szerint manapság a hit kiveszülben van, ezért is érzik fontosnak, hogy a gyerekeket keresztény lelkületre neveljék, hogy aztán ebben találjanak örömet és boldogságot, valamint jobban megismerjék Isten szeretetét, mellyel el vagyunk halmozva mindannyian. Az benne nagyon jó, hogy nagyon-nagyon befogadó a közösség, ez a társaság, és olyan emberrel még nem találkoztam, aki azt mondta volna, hogy nem érezte volna jól magát, mert egyszerűen nem fogadta be a társaság, vagy nem fogadta el úgy, amilyen. De talán ha nem is újat ad, de mindig ugyanazt a nagyon jó leső érzés, hogy tényleg így ez a társaság nagyon összetart, és természetesen nem csak a tábor ideje alatt, hanem utána is. Ugyanúgy összejövünk, elmegyünk akár bulizni, tehát ez tényleg rengeteg programot csinálunk együtt később is. A sokszínű csapat rengeteg új élménnyel gazdagodott, elmondásuk szerint valamennyien nagyon jól érezték magukat. Sokat adott a jó társaság, a lelki töltekezés és a tartalmas programok. Az íjászat rengeteg apró titkot hordoz. Az íjászok a szórakozás mellett ezen titkok megfejtésére törekszenek. Akár hitvallás is lehetne a Kanizsa Íjász Egyesület honlapján olvasható gondolat. A napokban stábunk az Egyesület egyik edzésére látogatott el. Talán a legfontosabb az íjászatban a kitartás. Nem is kell hozzá túl jó látás, hiszen nem a szemünkkel célzunk, hanem ez inkább egy tartássport. A tartást állítjuk úgy be, hogy gyakorlatilag a célt eltaláljuk, de ez semmiképpen nem célzó sport, tehát nem lövünk össze ilyen pontokat egymással, és akkor mint a lézersugár oda megy a vessző. Ez így képzeletben ezt lehet látni, egy idő után ki is alakul. Leginkább a kitartás, ami a legfontosabb, és azt fejleszthető. Aki ezt végigcsinálja, annak van kitartása. Vélekedik Németh Gábor. A Kanizsa Íjász Egyesület elnöke elmondta, az íjászatban nincs holtszezon, januártól decemberig zajlanak a versenyek. A jó idő beköszöntével az íjászok a természetben mérik össze tudásukat, ősszel és télen pedig a 4 fal között, teremben. A Kanizsai Egyesület tagjai hetente 3-szor gyakorolnak, hogy minél jobb eredményeket érjenek el. A kemény munkával teli edzéseknek meg is van az eredménye. A legfiatalabb korosztály ugye a Diákolimpián indult 1 hónappal ezelőtt, ott nagyon szépen szerepelt, már az elődöntőkben is lehetett látni, hogy jó eredményt várhatunk. Úgy néz ki, hogy lett 2 negyedik helyezettünk és egy 5. helyezettünk. Ez azért fontos számunkra, mert ugye csak pár ponttal maradtunk le a dobogóról, bár nem az volt a cél, hogy érmet nyerjünk, hanem hogy tapasztalatot szerezzünk. A felnőttek közül több kiemelkedő versenyzőnk is van. Csingerné Berta Judit, Horváth István, Hermán István, ők gyakorlatilag végignyerték az elmúlt időszak versenyeit, és összetettben több helyen már elsők, vezetnek, illetve a hátralévő versenyekben reméljük, hogy be tudják fejezni rendesen ezeket a fordulókat, és ott azokat is megnyerik. Judit hamarosan meg is méreti magát. Igen, Judit kvótát szerzett a magyar bajnokságra, ez gyakorlatilag úgy zajlik, hogy egy
történelmi verseny, egy Magyar Íjász Szövetség által rendezett történelmi versenyen kell bizonyos pontszámot elérni. A fiúk is elérték ezt a pontszámot, de ők nem indulnak, ők inkább a jövő évi Európa-bajnokságra gyakorolnak, a 3D-re, hiszen nekünk főleg az a szakágunk, de Juditot érdemesnek tartottuk elindulni az országos bajnokságon, az 24-én lesz Gyulán, és hát várjuk az eredményt. Ott sem a győzelem lesz a fontos, hanem hogy kellemesen jól érezze magát, és egy szép eredménnyel jön haza. Csingerné Berta Judit történelmet írt a Kanizsai Íjász Egyesület életében. Ő az Egyesület első országos bajnokságon induló tagja. Nagy utat járt be az elmúlt egy év alatt, hiszen tavaly próbálta ki először az íjászatot. Igazából most fejbe, mentálisan, lelkileg kell ott lennem, mert most már nem ott tartok, hogy mennyit kell hogyan edzeni, hogy jobban lőjek, hanem most már az a legfontosabb, hogy fejben ott legyek, tudjak koncentrálni, minden úgy menjen, ahogy szeretném, eltervezek egy lövést, és az úgyis oda menjen, ahova szeretném. Hát igazából 2 kvalifikációs versenyen voltam előtte, ahol meglőttem a bejutási szintet, és akkor ezzel biztosítottam azt, hogy ott lehetek a döntőbe Gyulán jövő héten. Milyen kategóriában fogsz te indulni? Meg egy kicsit az íjadról is légy mesélj nekünk. Ez egy kassai lovas íjász íj, ez a Holló 2-es típusú, és hát ez modern anyagokból készült történelmi íjnak számít, mert ez ugye egy történelmi verseny lesz, és ott ez a kategória az egyik, a másik meg a természetes anyagú íjak, amik szarúból, meg állati íjból készülnek. És a női kategóriába fogok indulni, a felnőttbe természetesen, és a mi kategóriánk össze lesz vongva a történelmi longbowval, azok a hosszú íjak, amik szintén kifutó nélküliek, és ez így lesz ez a megosztás. Mit vársz magadtól? Tehát mikor lennél elégedett magaddal? Hát akkor elégedett lennék, hogyha legalább olyan pontszámot, olyan szintet meglőnék, mint amivel bejutottam, mert azért ez egy elég magas szint volt 59%-kal, és hogyha azt meglőném, és azzal akár még valamilyen eredményt is elérnék, akkor nagyon örülnék neki. Az edzéseken keményen dolgozik Horváth István is. Az Egyesület alelnöke a jövő évi 3D-s vadászíjász Európa-bajnokságra készül. Az íjászatban az jó, hogy viszonylag hamar elérsz egy szintre, és utána már csak nagyon picikát lehet tovább fejlődni, nagyon picikát lehet finomítani rajta. És ott nem szabad megtorpanni. Mindig van egy kis lépésekbe lehet felfele lépkedni. Mindig van mit finomítani. Úgy egyébként az idézőjelesen szakmai fogások mellett mi az, ami kell ahhoz, hogy egy-egy versenyen a maximumot ki tud magadból hozni? Fejben nagyon nyugodtnak kell lenni, nagyon tiszta fejjel kell oda menni, meg az utolsó lövés is lövés. Szóval nem szabad elkapni. Hogyha érzed, hogy jól lősz végig, és van még egy cél, és érzed, hogy van előnyöd, de lehet, hogy ott bukod el, hogyha az utolsó lövésnél már nem koncentrálsz. Úgy. Én már jártam itt sajnos. Az íjászat 70% fejben dől el. Úgy nem lehet elmenni egy versenyre, hogy az ember ideges, problémái vannak. Ott ki kell zárni mindent. Teljes mértékben kizárni mindent, és arra kell koncentrálni. Én mikor elnézek a célra, én a célra koncentrálok. Úgy a célt nézem, nem is a veszőt, hanem a célt nézem, úgy belenézem a veszőt a célba. Agyban dől el. Az íjászat az már gyerekkorom óta érdekel, de igazán nem volt idő rá foglalkozni vele is. 2 évvel ezelőtt voltam egyszer Kőszegen, egy ilyen wellness hétvégén, és akkor ott a várba lőttem 3-at. És akkor valahogy tetszett nekem az a 3 lövés. És akkor utána érdeklődtem itt Kanizsán, hogy hol van erre lehetőség, mondom, hogy kipróbáljam ezt picit hosszabb távon is, és akkor lejöttem ide a kanizsai íjászokhoz. Itt is lövöldöztem egy párat különböző íjakkal, és akkor vettem egy olcsóbb íjat. Csináltattam, mondom, hogy lehet, hogy pár hónap múlva abba hagyom, akkor ki tudja, mi lesz vele. Már nem egyszerű dolog ez, és megszerettem, megtetszett, azóta csinálom. Ez most a 4. íjam már. Ez egy török típusú íj, egy nomád íj. Azt kell erről tudni, hogy ezen csak annyi segédeszköz megengedett, hogy az idegen van egy ilyen göb,
egy ilyen ütköztető, ahova a vessző végét becsatlakoztató, más semmiféle segédeszköz nem megengedett verseny közben. Tehát itt csak az íjáz van, az íja és a nyila. Miért mondod azt, illetve mondtad azt, hogy nem egyszerű dolog ez? Hát már nem vagyok egy mai gyerek, és már mindent csináltam az életemben, amit úgy abba hagytam egy idő után. És mondom, ez pár hónap kell, amíg az ember rájön, hogy ezt akarja csinálni, vagy nem. Ez rengeteg gyakorlás, rengeteg időt elvesz az ember idejéből. Itt több órákat kell gyakorolni. Nincs rajta irányzék, semmi, itt egy érzésnek kell kifejlődni hozzá, és ez csak gyakorlással megy. És ez pedig sok lemondással jár, ami a munkarovására megy, a családovására megy, úgyhogy nehéz ezt a három dolgot összehozni így. Kedves nézőink, magazinunk végén megköszönöm figyelmüket, restarttal jelentkezünk a jövő héten is. Viszontlátásra!